Azt hiszed, a Google Street View modern találmány? Tévedsz! A japánok már 1806-ban megcsinálták, csak éppen papíron. Ez pedig a Gokkaido térkép. Olyan részletes volt, hogy nem csak minden egyes fát, házat és kilométerkövet külön felrajzoltak, de még a fák fajtáját és a házak lakóit is feljegyezték. Nem csoda hát, hogy összesen 80-90 tekercsből állt, de ami még ennél is durvább, hogy összesen 8-900 méter hosszú volt, ami nagyjából 3 Eiffel-torony magasságának felel meg. De a legdurvább nem a mérete, hanem ahogy kinéz. Ez a világ első lineáris térképe. Nem fentről látod a tájat, mint ma, hanem féreg szemszögből, mintha sétálnál az úton. Bárhová kanyarodott is az út a valóságban, a papíron egyenes maradt, hogy sose tévedj el, viszont minden látnivalót úgy rajzoltak rá, ahogy az úton sétálva látnád. Olyan hatalmas volt, hogy állítólag maga a shogun sosem látta egyben. További japán érdekességekért pedig kövess be!